plastikusan formálunk. Három évvel ezelőtt voltunk egy közös rezidenci programon Szlovákiában, ahol egy térben laktunk, egy térben alkottunk, és igazából szerintem valahol ott kezdődött ez a közös munka, közös gondolkodás, de alapvetően nem közös munkákat hozunk létre, inkább tényleg csak hagyjuk, hogy hassunk egymásra, akár gondolkodás szempontjából, akár az általunk használt motívumok szempontjából, amiket szerintem így elkezdtünk cserélgetni, és elkezdtük használni egymásnak az eszközkészletét is, és ez egy nagyon izgalmas, ilyen organikus munkafolyamatokat eredményezett. És annak látható tulajdonképpen itt a Torulában az eredménye, amin most már szerintem 1,5 éve dolgozunk. Volt, hogy fizikai segítséget nyújtottunk egymásnak, de volt, hogy szellemileg támogattuk egymást, sőt, talán a szellemileg támogattuk egymást, az úgy a munkafolyamatnak a sokkal nagyobb része volt, mint effektíve az együtt létrehozott munkáknak így a fizikalitása, vagy a fizikai megvalósítása. Szerettünk volna az eseménynek egy olyan motívumot találni, amiben ez a nem lineáris alkotó folyamat, ahogy most nevezzük talán a munkáink készülését, az így megjelenjen. Szóval alapvetően ez az összefonott haj, ez a fotográfiában nagyon régóta használt motívum, tehát sok ilyet láttunk már. Mégis azt gondoltuk, hogy ez most a mi szűrőnkön megy keresztül, és ez most nagyon jól tükrözi, hogy hogyan fonódik össze ez a munkafolyamat a hajon keresztül, ami tulajdonképpen a női bölcsességnek vagy tudásnak is az egyik szimbóluma. Szladocsi András barátunk készítette rólunk, és ez többször is megjelenik itt a kiállításon, Réka munkáiban is, nekem talán régebbi munkáimban is. Szóval például ez a motívum változás, vagy ennek a motívumnak a felcserélése, vagy átadása, vagy közös megélése volt ennek a fotónak az egyik fontos aspektusa. Meditációt is gyakorlunk, mind a ketten. A meditációban ugye jönnek ilyen megélések. A fizikális szem egy csomószor akár félrevezetheti az embert a világ értelmezésénél. Most kifejezetten a női test reprezentációjával foglalkozom egy ilyen sokkal játékosabb módon, tehát hogy itt a termékenységgel, mint szimbólummal foglalkozom például a Krumpli Vénuszom kapcsán. A Krumpli Vénusz tulajdonképpen egy parafrázisa a Willendorfi Vénusznak, ami a művészettörténet szempontjából is nagyon fontos termékenységreprezentáció. Ezt próbáltam megcsinálni egy ilyen nagyon efemer anyagból, egy nagyon tényleg eszenciális táplálékunkból, és ennek a kőbevésettsége kontra komposztálhatósága és a ciklikussága az, amit szerettem volna ebben megmutatni. Ez tulajdonképpen visszavezethető a Haraway-nek a Children of Compost című munkájára is, ahol ez az önmagunk komposztálhatósága a többi létezővel egyenrangú, értékű életként való felfogásáról beszél. A videómban, ami a Without Violence címet viseli, amit Perlaki Mártonnal együtt csináltunk, tulajdonképpen ott is a női test reproduktivitására kérdezünk rá ebben a videóban, ahol tematizáltuk a szüléssel és a születés élményének a lehetőségét, hogy hogyan tematizálhatók olyan érzések, vagy olyan akár traumák, amikhez nincsen elérésünk. A videó másik fele pedig különböző vajudó pozíciókból indul ki, amiket egészségügyi könyvek ajánlásaiból ollóztunk össze a Marcival. Kicsit ilyen abszurd helyzetbe állítják az embereket, akiket megkértünk, casting szituációba állítottuk őket, és megkértük őket, hogy játsszák el, hogy mi lehetséges. Hogyha a testük képes ezeket a pozíciókat megcsinálni, akkor vajon az életadás lehetősége is adott-e számukra. A Szökőkút egy nagyon izgalmas kísérlet volt számomra fotográfusként kerámiával dolgozni, vagy létrehozni ezt a viszonylag számomra komplex, technikailag komplex munkát. Ez a Source of Care címet viseli.
Számomra mindig ilyen elképesztő volt, hogy a női mellek a táplálás lehetőségét, vagy egy ilyen elsődleges táplálékforrást jelentenek, és hogy valójában minden nő képes arra, hogy tápláljon. Szobrot szerettem volna állítani a termékeny nőknek, hiszen minden nő képes arra, hogy táplálja akár idegen emberek gyerekeit is. Ezek amúgy törzsi kultúrákra visszavezethető megfigyelések. Ennek szerettem volna egy ilyen emlékművet állítani, és felvillantani annak a lehetőségét, hogy igenis gondolkodhatunk másfajta együttélési formákban, másfajta családi formákban, mint ez a mai modern, individualista, akár gyereknevelés. Az ékszernél számomra a test-lélek-szellem az nagyon könnyedén tud kapcsolódni. Azt éltem meg, hogy ugye mind a hármat igényli egyszerre, szóval mondjuk azért is szeretem többek között, mivel úgyis foglalkozom gyógyítással is, különböző ilyen tudattechnológiákkal, vagyis a teremtéssel, az életünk teremtésével, meg hogy a gondolataink hogyan befolyásolják a testünket, akár a biológiánkat. Igazándiból én így nem nagyon választom ezeket ketté, hogy most ékszert csinálok, vagy videót csinálok, vagy installációt csinálok, hanem ha van hozzá tér adva, akkor oda nem ékszert csinálok. Plusz szeretem is ezt, hogy végül is ezt a szabadságot megtartani, hogy akár nem beskatujázni, hogy én most ékszerrel foglalkozom, vagy installációval foglalkozom, tehát a definíciónak ez a fogalmából eredendő szűkítést, azt próbálok nem belebújni, hanem teret hagyni, hogy amilyen gondolat jön, akkor olyan formába öntöm, ami a legjobban passzol hozzá. Ugye én a design felől érkeztem erre a területre, ahol a test azért úgy kap szinte szerepet, mintha a lélek nem is létezne. Nekem úgy gyanussá vált, hogy már akkor, hogy így van ott még valami, ami irányít minket az elmén túl. Ezért is mentem mondjuk az orvosi mentálhigiénész szakra, hogy beemeljek más tudásokat is, mint amik így effektíve a testtel és a testnek való tervezéssel foglalkoznak. Úgy tudtam összegyúrni ezeket a tudásokat, és ott akkor kezdtem el ezzel kapcsolatban egy munkát folytatni, hogy egyáltalán a gondolataink hogyan alakulnak. Tehát eleve, hogy az, hogy nekem milyen ötleteim vannak, azok is az érzelmekből fakadnak. Tehát minden gondolatot egy érzelem előz meg. A kiállításunk címe is ez az Everything is more than meets the mind. Vajon milyen ilyen tudatalatti mozgatórugóink vannak, amik befolyásolják az egész életünket akár. Milyen hitrendszereink vannak, milyen nézőpontjaink vannak, amin keresztül éljük az életünket. Hogyan tudjuk befolyásolni végül is akár a jövőnket. Vajon mi áldozatai vagyunk-e az életünknek? Tehát ugye Magyarországon eleve ez az áldozat szerep, hogy ki vagyunk szolgáltatva a kormánynak, a szüleinknek, a bárkinek. Én amúgy ebből a nézőpontból jöttem, és mivel ezt felülírtam, ezért már teljesen másképp élem meg az életemet, és azért is van bennem ilyen nagyon tettvágy, hogy ezeket a lehetőségeket behozzam, akár mint művész is megismertessem minél több emberrel. A bunker, az otthon, a tér, a ház, az a méhünknek is a leképződése, vagy hogy milyen élményeink voltak a méhben. Ez egy olyan szabad formája a bunkerépítés, amiben teljesen felszabadultan, flowban tudja valaki felülírni akár az olyan élményeit, ami számára akár kellemetlen volt. Mert annyira pici dolgok is, akár hogyha épp az anyukáját valaki megijesztette, miközben ő a méhben volt, az már tud olyan traumatikus élményt
okozni egy fejlődő embrió, vagy most mindegy, hogy mekkora lény számára, amiről simán akár nem is tud, mert a tudattalamban maradt, és ezek ilyen játékosan tudják felülírni ezeket akár mélyben fekvő emlékeket. Mivel a kiállításunknak a témája több oldalról megközelítve ez a termékenység, teremtés, ezért hoztuk be ezt a bunkerépítést lehetőséget adván, hogy tudatosan választhassák az emberek, vagy tegyenek a szükségleteikért, vagy a vágyaikért. Nekem is voltak hasonló élményeim, például nem kifejezetten bunképítés, de kifejezetten olyan workshop élmények, amikből mondjuk táplálkoznak a fertility szobrok, amik itt találhatóak a térben, és ott mi is csináltunk ilyen gyakorlatokat, amikor akár meditáción, vagy akár valamilyen speciális légzés technikán keresztül képesek voltunk kapcsolódni olyan élményekhez, amikről nincsen effektíve emlékünk. És azt gondolom, hogy ezekben a helyzetekben egy megfigyelői pozíciót föl lehet venni. Nem feltétlenül és kizárólag egy traumatikus élménybe való visszazuhanást jelentenek ezek, hanem a workshop vezető eszköztárával tud abban segíteni, most jelen pillanatban a művészet eszköztárával, hogy ezek az élmények feldolgozhatóak legyenek. Én is ezeknek az élményeknek a feldolgozását hoztam ki a saját művészeti praxisomba például, és készítettem el ezeket a szobrokat. Ezeket nem úgy kell elképzelni feltétlenül mondjuk ezt a bunkiépítést, hogy itt egy ilyen mély pszichológiai, nem tudom, vagy hipnózisba merülve fogjuk feltépni a sebeket, hanem sokkal játékosabb formában fogunk ehhez közelíteni. Sokat beszélgetünk róla, segítünk ezekben a folyamatokban, megvizsgáljuk a körülményeket, és ezekről való beszélgetés és segítségnyújtás szerintem nagy felismerésekhez vezet. Nekem legalábbis nagyon sokat segítettek. Számomra az öngondoskodás igazán tudatos formája az akkor és ott kezdődött, amikor megismertem a Rékát. Tehát nekem ő egy ilyen nagyon nagy szellemi boost volt ebben az egészben. Megismertetett olyan technikákkal, olyan lehetőségekkel, amik mentén egyáltalán értelmezni tudtam ezt a lehetőséget, azon kívül, hogy a szó klasszikus értelmében, ahogy az ember magát megpróbálja egy picit így felhúzni, vagy megjutalmazni, de hogy ennél sokkal mélyebb rétegei vannak szerintem az öngondoskodásnak, és ez mindig így kiterjed egy ilyen közösségi gondolkodásra, egy ilyen kollektív megélésre, ahol azt gondolom, hogy nem vagyunk egyedül ezekkel a problémákkal. És ezeket be lehet csatornázni egy művészeti kontextusban, lehet érzékenyíteni vele, és ezzel elérhet egy csomó olyan emberhez, aki ugyanúgy érintett. Tudat alatt biztos. Még nem állítottuk össze Még nem állítottuk össze. koncepciót, de úgyis fogadnék bármiben. Fogadjunk, hogy folytatjuk? Fogadunk.